Még idén átadják a forgalomnak a Radnót-Maruskece közötti autópálya szakaszt, számolt be híradónknak a Brassó megyei regionális út- és hídügyi igazgatóság szóvívője. A maruskecei letérőnél jelenleg állnak ugyan a munkálatok, de azt ígérik, a hónap végéig találnak megoldást a problémára. A szükségállapot alatt is jól haladnak a munkálatok az Észak-Erdély autópálya Radnót és Maruskece közötti szakaszán. A 17 kilométeres pályaszakasz már 90%-ban átadásra kész állapotban van. A Brassó megyei regionális út- és hídügyi igazgatóság szóvívője elmondta, a munkálatoknak nagy szerepe lehet a gazdaság újraindításában a koronavírus okozta válságot követően. Az autópályaszakasz építésén mintegy 800 személy dolgozik. Ennek igencsak nagy szerepe van, tehát ezek sok embernek az életét jobbá tehetik, hogyha tovább haladnak. Szerencsére nagyon jól itt egy komoly cég dolgozik, több komoly cég is dolgozik, de főleg a fővállalkozók azok komoly cégek, ezért nagyon jól haladtak a munkálatok. Tél ideje alatt is elég nagyot haladtak, most már közel 90%-nál vannak. Hozzátette. Az aszfaltcsíkok készen állnak, már csak a végső simítások vannak hátra, viszont ezek nagyon időigényesek és hónapokig is eltarthat a befejezésük. Legkésőbb év végén azonban már biztosan használni lehet az új autópálya szakaszt, vélte. Elekes Róbert kiemelte, az egyetlen gond a maruskecei csomóponttal van, ami a Maruskece Aranyos-Gyéres útszakaszhoz tartozik, ahol pénzügyi nehézségek miatt a fővállalkozó már egy ideje nem halad a munkálatokkal. Ha a letérő nem készül el, akkor a befejezés előtt levő 17 kilométert sem lehet még használni. Erre most keresik az alternatív megoldásokat, és a hónap végéig kidolgoznak egy ütemtervet a megoldásra. Amennyiben a szakaszt átadják a forgalomnak, a Marosvásárhely és Kolozsvár közötti autópályából már csak a Maruskece és Aranyos-Gyéres közötti néhány kilométeres rész hiányzik majd. Nincs kizárva, hogy ezen a szakaszon fel kell bontani a szerződést az ütemtervet tartani képtelen kivitelezővel, és új versenytárgyalást kell kiírni.